Most itt önig élek, mert ez igen kellemetlen szituáció, hogy itt élek 6 éve, és sehova nem vagyok beintegrálva. Tehát egy pillanat, az, hogy csak hazudtak, az egy dolog. De most ilyen pofákat vágnak, hogy ez itt maradt, meg se hívtuk sehova se. Tényleg? De most nem is akarok elmenni. Ilyen sotász, hogy nézzem már ki, mindenki ilyen prostituált, meg ilyen úristen, de ezekkel menjek bulizni? Nem. Tehát egy pillanat. Eltűnt a kenyai telefonműszerészem, egy csávó, aki azt állítja, hogy a neje Szerbiába tart fenn békét 6 hónaponta, ott utána 6 havonta meg itt van. Tehát keresem a helyi észkombájokat, alkalmasint berontottam mindenhova, ahol voltak régen szlovákok meg cujjak, de már nincs itt senki, az olgáik is hazamentek innen, ők sincsenek itt, az albánokat se találtam itt a hotelba, a többi hotelból meg tegnap előtt összeszedettem ezeket a szlávokat. Úgyhogy most itt ülök egy kicsit, mert meg akarom várni, amíg lemegy a nap, vagy ilyen sötétebb lesz, és fölkapcsolják a világítást, mert akarom filmezni. Utána bevásárolok a Lidlibe, és megyek haza nyugodtan. Ezek bazd meg, de komolyan, tehát én készülök ezektől, tehát ezek a pofák, amiket vágnak ilyen csajok, és hogy te itt maradtál, nem adunk férjet, nekem nem is kell, most már ellenállok.